Régen a tanítómnak volt egy mondata felém, amely így hangzott. A bizalom csak akkor lehet valódi, ha a csalódásokat is elfogadjuk. Akkor felkavart ez a mondat, de később megértettem a fontosságát és mély mondani valóját. A bizalom a legmagasabb szintű energetikai elköteleződés. Az a pont, ahol az egyéni akarat, az ego meghajol a sorsba vetett hit előtt. A mai emberek a bizalmat gyakran összekeverik a biztonsággal. A biztonságvágyat azonban a kontroll hozza létre, a kontrollt pedig a félelem. A valódi bizalom ott kezdődik, ahol a kontroll véget ér. Amíg feltételekhez kötjük a bizalmunkat, és például azt mondjuk, akkor bízom a folyamatban, vagy a másik emberben, ha látom a kimenetelét, vagy ha megtapasztaltam, hogy biztonságos, addig valójában nem bízunk, csupán alkudozunk az élettel. Csak akkor tudunk megérkezni a bizalom állapotába, ha megértjük, hogy nincsenek véletlenek. Így a bizonytalanságot is el tudjuk engedni. Ami fent van, ugyanaz, mint ami lent van. Ha a bolygók tévedhetetlen pályán keringenek, a fák tudják, mikor kell lehullatniuk a leveleiket, és a szívünk anélkül dobban meg percenként 70-szer, hogy tudatosan irányítanánk, akkor a sorsunk ritmusa mögött is áll egy láthatatlan, tökéletes rendben működő, támogató erő. A horoszkópban a bizalom 3 egymásra épülő analógiára bontható. Az első a halak Jupiter, Neptunus. Ez szimbolikusan az anya mély biztonsága, ahol még nincs én és te. Ez az egység élmény szintje. Itt a bizalom természetes lényegünk, mert még nem tapasztaltuk meg a leválást, a dualitást. Ma is célszerű kapcsolódnunk ehhez az ősbizalomhoz, hogy emlékeztessük magunkat, hogy mindannyian mindegyből érkeztünk. A forrásból, és nem vagyunk elvágva a mindenségtől. A második a Skorpió, Mars-Plutó analógiája. Ahogy megszületünk a dualitásba, sérüléseket élünk meg. Megjelenik a fájdalom, az árulás, a veszteség, a kiszolgáltatottság, és rájövünk, hogy legbelül mindannyian egyedül vagyunk. A Skorpió szintjén a bizalom már egy tudatos folyamat kell, hogy legyen. A fejlődésünk szempontjából ez fontos állomás. Ahhoz, hogy boldoguljunk és újjászülessünk, le kell dobnunk a védekező mechanizmusainkat. Érdemes tehát megvizsgálni, hol kontrollálunk görcsösen a múltbéli csalódások és félelmek eredményeként. Képesek vagyunk-e a sebezhetőségünket nem gyengeségként, hanem a legnagyobb erőként megélni? A harmadik a nyilas Jupiter analógiája. Miután a Skorpióban átírtuk a kontrollt és a félelmeket, megérkezünk a nyilas állapotba. Ez már a bölcs hit. Annak a tudata, hogy bármi történjék is, minden a létünk fejlődését szolgálja. El kell jutnunk odáig, hogy bármit megtehetünk, csak el kell fogadnunk az eredményét. Ez a magasabb rendű szellemi bizalom. És valójában ez lesz kapcsolataink záloga is. Érdemes megfigyelni testi jelzéseinket. A bizalomvesztettség többnyire a vállak, az állkapocs, a nyak, a medence és a gyökércsakra blokkoltságában mutatkoznak meg. Minden nap érdemes néhány percre mezítláb kapcsolódni a természethez, megérinteni egy fát és tudatosan lélegezni. Képzeljük el, hogy a lábainkon keresztül gyökereket eresztünk a földbe, majd az erő átjárja a testünket. A bizalom lényegében yin, azaz befogadó női minőség. Ez a hangtálterápiában a tálak kongatása. Figyeljük meg, hogy a hétköznapokban mennyire tudunk teljes befogadással kapni, segítséget elfogadni. Engedjük meg magunknak a csendet, nyugalmat is. És egy fontos gondolat. A madarak természetesnek veszik, hogy az ág megtartja őket, de ha mégsem, akkor nem szidják a fát, hanem bíznak a saját szárnyaikban. Sok esetben túlzottan a kintre figyelünk, csak hogy a külvilág folyamatosan változik. Ezen a héten erősítsük meg a bizalmunkat bent, a saját lényünket, sorsunkat illetően.
A bizalom sokszor jár bizonytalan lépésekkel, és az ego sérüléseit nem könnyű egyedül átértékelni. Ha úgy érzed, elakadtál ezen az úton, vagy szeretnéd mélyebben megérteni a saját horoszkópod, sorsfeladatod üzeneteit, keresd bátran, itt vagyok, szeretettel támogatlak.